Üdvözlök mindenkit! Sziasztok! Ez egy különleges adás, mert ugye mára nincs betervezve semmi, ugye számítsuk extrának. A lényeg, hogy ugye élőben ugye láttátok, hogy hogyan szedem szét az új billentyűzetet. Megnyugodhat mindenki. Nagyon pepec, működik. Úgyhogy gondoltam, hogy játszunk egy kis nyomozós játékkal. Ez idei játék, szóval ugye az a neve, hogy Nobody wants to die, senki sem akar meghalni. Hát ilyen nyomozót alakítunk a jövőben, mindenféle technikánk lesz majd, meg nem tudom, láttam ilyen trailer videókat róla, vagy ilyen bemutató videókat, de hát engem megfogott, aztán akciós volt még, múltkor, nem tudom, másfélteket, mindegy, nem tudom. És ugye megvettem, és ezzel fogunk most játszani. A Prince of Persia-t ezt kicsit hanyagoljuk, mert nem tudom, hogy hogyan tudnék tovább jutni, illetve szerintem már mindenki unja azt a játékot. Jó, hát én el vagyok vele, de ugye hát már szerintem nincs olyan sok vissza, meg olyan érdekesség, úgyhogy egy időre így jegelve van a dolog. Na, nézzük a játékot. Nobody wants to die. Senki se akar meghalni. Na nézzük. Közben megnézem, hogy megy az élőadás. Amúgy elértük már a 700 videót. Most már az a 702. Azt hiszem, vagy az első, nem tudom, mindegy. Szóval a lényeg, hogy nagyon menő az új billentyűzet. Nézzünk egy beállításokat. Írja, hogy a monitorunkat teljes képernyő 2560x1040, a maximális felbontás. Epikus szinten van minden, nem nyúltam hozzá, ugye. Aztán van még itt, kicsit lejjebb veszem a hangot. Minden engedélyezve van. Ugye a zene az már le van véve, azt mindig előkészítem adások előtt, hogy lehúzom a zenét. Angol nyelven fog írni a feliratokat. Itt be lehet állítani, hogy hogyan hagyjuk ki a párbeszédeket. Irányítás. VASD-vel, ugye V-vel előre, és hátra, A ugye balra, T jobbra. Ez a lámpa, zseblámpa, az az F, akkor valami előre tekerés. Na, mondom én, lesz itt idő. Ez meg az. A Q-val hátra. Visszaállító valami, nem tudom milyen cucc ez, az R-rel kell használni, a tabbal. Nézzük meg ezt a ilyen kütyűs kereket, ami ugye gondolom lehet forgatni, hogy milyen kütyük vannak nálunk. Caps Lock meg az segítséget ad, hát most csak nem fogjuk használni. Na, menjünk az új játékra. Az új billentyűzet, új játék. Mit kell lenni több? Na nézzük. Living in pain, Ugye plagued by fájdalommal élni. sickness,
azt mondja, Haunted by hogy your own looming mortality? Not megmérgezve a anymore. nem tudom Now milyen, there's hogy Icarate, továbbá nincs a ilyen, technological mindegy. miracle that lets us transfer consciousness from one body to another. Hogy That's arról right. beszél, hogy Humanity's wildest egy dream has másik been testből át fulfilled. lehet tenni The dream az of elménket. immortality. Ez az álom Now, when a sickness or halhatatlanság old felé. age starts dragging you down, you can bid on a brand new body at your local government auction house. Na, ugye Give yourself vehetsz and ilyen your loved ones testeket az a new aukciós lease házba, on life. és egy új And don't életet forget, the élhetsz. body subscription service is mandatory for all citizens 21 and older. So protect your investment. Always avoid illicit Minden substances. 21 éves embernek. Never skip any mandated shell inspections. And prioritize your well-being, physical, psychological, and especially financial. Any A lapse subscription fizikai, payments will result in your fizikális body being submitted to a energiákra bailiff gondolnak, auction. hogy ugye And fejlesztik. remember, any and all violations will be Emlékezz rá. prosecuted by the Department of Mortality. Hogy ők a haltatlanságot árulják. Don't you already know who the murderer is? That's not the point. Kérdés, ez a lényeg. And at least tell me what's going on. Mondd el, hogy történik. Nézzük csak, Just mondjuk neki watch, azt. okay? This is the best part. Ez a He's legjobb questioning the rész, suspect. mondja. And when are you gonna question me? Want me to question you? Don't you want to? Akarsz megkérdezni engem? Bilincseljek oda, az az első kérdés. A másik az, hogy ne válaszoljunk. Hát kérdezzük meg, mi baj lehet. Should I handcuff you? We always handcuff suspects. I think you'd better. Sounds dangerous. I'm Azt always mondja, dangerous. gondoltam, hogy Glad you jobb, didn't warn me before we got jobbat married. találsz ki. Would that have changed your mind? Azt mondja. Vagy meg gondolod magad. Mindegy, nem If it had, kérdezzünk. where do you think we'd be now? I don't know. Maybe I wouldn't have. Huh? Mi a baj? Valami nem stimmel. Mi van? Na. Valami baj van velünk. Löcsit megittunk. Ó. Csak nem halunk meg már. Az ígyunk rá, gyógyszerre legjobb, mint hogyha magyarok csinálták volna a játékot. Nincs itt a csaj. Hello. Mi van? Most beszélgettünk vele. All units code 305. Minden Prohibition egységnek violation at intersection of 305-ös US. kód. The president today signed into law a controversial bill reducing the age limit for Radio. 3 body subscriptions, despite earlier promises to the contrary. Fucking politics. Csessze meg a politika. Na most mi van? Hello. Tegyük fel, mi az? Forgassunk körbe. Dog. Elhánc. 3 fejű ilyen kutya. Oké, tegyük vissza. Ez mi az? Forgassuk meg. Vizsgáljuk meg. Ez egy headset, szerintem. Igen, ez egy headset. Az mi? Ó, milyen fegyverünk van, öcsém. Saved my ass more than once. Megmentette a hátsó felünket, többször megmentette, ugye? Jó kis fegyver. Tegyük vissza. Misipor. Na. Letettük a headsetet. Kara, how you feeling? Ready to get back in the saddle, Chief? Uh, Yeah, sent you the papers. Visszatérni, I'm looking mondja. at him. Did you hear this? Fuck! What are you... Don't tear them up! Fuck! The accident was barely 2 weeks ago. Look, the
committee already thought Azt you were a mondja, hot 2 mess. héttel ezelőtt Trying to come történt a back this baleset. soon? That's just got him convinced. You know, fucking medical miracle, James. Elcsiszett orvosi csodák vagyunk. Hát mondjuk azt nekik, hogy rég idő. Chief, we've been busting our humps in the same department for half a century. You know I know this Fél fucking évszázada, job like ugye? nobody else. And you know I've got your back, too. Come on, Chief. Voltunk. You gotta let me come back. Még nem My akar hands are hiszem. tied. Officially. Yeah? So Hivatalosan. unofficially, I'm all ears. Political case. Discreet. I'm listening. You'd be Igen, doing a favor for a hallgatja, guy whose hogy mit signature mond, trumps hogy a every rendőr. test and commission out there. Why do I feel like there's a but coming? Because you're Úgy érzem, fucking hogy de difficult. jön egy de. Also, without your sync Ugye. tests, can't get you back in the system. So I'm gonna put you with a liaison officer. She'll be the one with full access. Babysitter? Baby, Fucking hell. hát You asked for it, gyerek sunshine. felvigyázók I'll put her leszünk. on. Hirtelen, nem tudom. Mindegy. Ezt nézzük meg. Another 100 fucking years of work and taxes. Azt mondja, Great. még 100 évig dolgozok az adók miatt, azt mondja. Egy újság. New York. 2329. Az igen. Hát az nem most lesz, hello. Az nem most lesz. Egy nagyszerű gesztus a nagy embertől. Edward Green szponzorált a Central Park kiállítás, már nem tudom, vagy valami ilyesmi. Van egy szó. Csak. Oké. Mit tudunk még? Ki tudunk szállni? Vizsgáljuk az üveget. Ez holdfény. És bizonyíték. Na, de jó. More and more smugglers getting caught. Lucky for me. De jó. Bizonyítékokat iszunk. Ez mi? Ambrózia. It used to give a bigger kick. Azt mondja, hogy minden öreg vagy idősebb testnek 80 tabletta kell. Miért a második ez így? Furcsán mutatja, jól van kis napok. Hibák. No, valami. Kaptunk valamit. Hol vannak kapcsolók is? Tele van? Nem, félig van az üzemanyagunk. Nem tudunk, nem kapni semmit. Hát jó, hát akkor szálljunk ki, most mi baj lehet? Na. Beragad? Fucking lock. Hagyjad már, de semmibe állunk. Az igen? Az azért nem gyenge, na. That's for the brave new world. So immersive you That's drown. so, But of yeah. course drowning is Bátorul forbidden. világ. Blocked like any other exit from paradise. Kara? James? Kara? No, fuck that. No way. Forget it, Chief. You're already on the line. James. Sarah Cott. Sarah. James Carr. Let me go pull some strings. Back in a minute. Mondjuk azt, hogy Fuck that. No way.
Forget it, Chief. Look, I said what I said. You're a goddamn departmental legend. Legend, Mi egy legendák vagyunk, mondja, More hogy like cautionary tale. ne ugorjunk ki, vagy nem Especially tudom, le after you akarnak fucked up beszélni, half the vagy city with olyan that is. train. Nem emlékszem I sok don't mindenre, remember mondjuk much about the accident. nem emlékszem Tell me, it was sokra kind a of balesetről. You don't remember? So, what, you haven't synchronized yet? Nem szinkronizáltunk még. Chief Steiner trusts me. A főnök bízik bennem. Yeah, well, so did your partner, right? The one who ended up having to get their eco-right reconstructed. Okay, I'm back. We're best friends, right? Kicsit Sorry, álltok a boss. kamerán. Sarah, I've sent you all the authorizations. Forward the package to Karen. Look, you don't have to trust each other. Nem kell bízzatok egymásban, mondja, csak All jelentsetek right, let's mindent. get the show on the road. I need the address of the nearest post office. Kell Fine. ugye a cím és a... That girl in the hat overshadows more and more of the city, doesn't she? Sorry, Well, the one from the body auction ad? I haven't seen it. How could you not see it? It's on every goddamn corner. Looks like TS-45-7. You're in Times Square? Itt vannak a This is the last legjobb place they play good old-fashioned crime stories. filmek. Yeah. You like watching Kikérdezik. how the cops used to do it? Detectives, not cops. Big Nem difference. azok, I'll take nem your word for it. Okay, movie rendőrök, buff. nagy Go for the különbség, package. mondjuk neki. Platform 53D, Terminal 3. 53-as D platformra kell menjünk. Kapcsoljuk a motort. Ó, te menő. Az igen. Na, repülő autónk van. Te menő. Having a goal, any goal, is better than inactivity. An alternative to focusing on the symptoms and the memories. I'm 120 years old, and I don't have any strength left to keep recalling the past. És ugye visszahívnak minket a múltba. Ugye nem mi vezetünk, csak utasok vagyunk. Ha lehetett volna valami menőt, Look, James, we got off on the nézd, wrong James. foot. Ja. Rossz nem vagyunk. Tudom, Hey, people love me. That's az just how it emberek is. I szeretnek I want you to engem, understand, mondja. I'm in the home stretch for a fat promotion. I've been working my ass off, so I can't afford any mistakes right now. And, you know, you're sort of követhetnek notorious el for hibákat, vagy unconventional methods. Csaj. Me? Oh, come on. Everybody knows you don't give two greasy rat shits about regulations. The only thing I ask is that we act professionally, okay? Mondjuk, hogy legyünk, mondja a csaj, hogy legyünk hát profik, hogy odafigyelni mindenre. Hát mondjuk neki azt, hogy nem No ígérhetünk semmit. promises. Great. Better than nothing, I guess. Jobb, mint a the spirit. semmi. Ez a... Ne ígyünk, ne ígyünk. Vezetés közben az ne ígyünk. Várjunk türelmesen. Nem kapcsoljuk be a szirénát. Mi is megfordulunk itt, az cső. És mi van? Hogy ide jöttünk?
Aha, ide jöttünk akkor. Furcsa ez a számítógép. Üdvözöl minket. Kell egy új test, mondja. Minden pénteken aukció van. Enter your full name and shipping code. James Cara, 77112P. Na, mi vagyunk James Cara. Police shipment. Additional verification required. Enter badge number. 984. No authorization. Shit. Sarah, I need access. Oh, right. Enter my number. Adjuk meg az 116739. számát, mondja. 116739. Thank you. The package is on its way. We hope you enjoy Na, it. ugye már úton van a csomag, reméljük, hogy élvezni fogja, most menjünk vissza. Have you opened it yet? 1 second. I have to move my car. Na, kérdezzük, kinyitottuk-e? Hát... Úgy leparkolj. Legalábbis ezt nyomtuk meg, mondtam. Most ilyen lassan megy a légi közlekedés, vagy én nem tudom. Csak leparkoltunk. Badge. I missed carrying this lousy scrap of metal. Just don't abuse it, yeah? Remember, you're not reinstated yet. Még nem vagyunk visszatéve. Yeah, I got it, okay? You don't need to Igen, remind igen, me. I'm just megvan, saying, csak it's my ass on the line now figyelmeztessen. too. Csak azt mondom. This information is confidential and will be automatically destroyed after reading. Select a section to read the files. Ha elolvassuk, akkor automatikusan megsemmisülnek, de jó. Subject's name is Edward Green. Who? Hard to confuse this mug with anybody else. Green's sponsoring some kind of exhibition in Central Park. Saw it on the news earlier. Oh, yeah. I heard about that. Let me look it up. Yep. It's supposed to be in a few days. He'll have to get back on his feet pretty damn fast then. Okay, Green, Edward. Oh, shit. Sarah? You okay? Na jól vagy? Shit! Kérdezzük Oh, tőle. I'm reading up on Green. Holy fuck! You know who this guy is? Tudod ki ez az ember? Nyugodj meg, ez egy Relax. rutin It's munka be a lesz. routine job. Routine my ass. What are we supposed to do? We get in, pull the Icarite, and deliver it to the Consciousness Transmission Center. No sweat. You're telling me the Covenant Chief, the guy who used to be the Secretary of Health, his Icarite's just lying around in a dead body? Fucking hell! Why isn't this going through official channels? Gondolom ez egy szíveség. A favor for Chief Steiner. What's Chief Steiner got to do with Edward Green? Guys like Green have been shaking down the city for 200 years. Last thing they want is the wrong people putting hands on their Icarite. That's where we slide in. Play this right, we'll come off like heroes. Well, heroes to the right people anyway. Look on the bright side. I'm betting Green's gratitude hits the gas on that dream promotion of yours. Where's his body? Volna a teste. Fifth Avenue, top floor. Looks like it's Green's own apartment. You'll get a chance to see the wannabe Olympus with your own eyes. Want to tag along? No. I'm not authorized for field work. Mikor nem hagyja a házat. You don't leave the house much, do you? What? What kind of question is that? I'm just connecting dots.
You haven't seen the Csak ad, it's literally összekötöm a everywhere. And you pontokat. don't want to come with me. I already told you. That's because it's against the rules. And stop Ezek a detective szabályok, baiting me, or ugye whatever the hell you call it. ki a szabályából, ugye tisztelem a Sure. You're right, not my business. igazad van, nem az én dolgom, Thanks. I tisztelem a appreciate it. távolságot. Hát akkor ki. All right, I'm all up to speed. Then let's get on with it. Attention, documentation will be automatically destroyed. Ennyi volt. James, I know you're not reinstated yet, but Tudom, hogy nem have vagy you recovered visszaállítva from the még. accident? Like, mentally, I mean? Hát azt kérdezi, hogy Thanks for the concern. hát mondjuk neki, hogy I've jól never felt vagyunk. better. I'll ping you when I get there. Car out. Rácsörgök, hogyha rátüzenem, hogy jó, hát pont most lettünk rosszul, mondjuk, hogy jól vagyunk. Nagyon jó. Megint begyógyszereztük magunkat. Valaminek a mellékhatása szerintem So I took this job. már és sokat I'd take any job at that point, even though political cases fester like rust-laced wounds. I was off to hang out with high society, of which I always had a low opinion. Maybe because it consisted mostly of low people. történik itt. Akkor nyomjunk entert, nem tudok mit mondani. At this altitude, the air was so clean that without a smoke, I was Nagyon beginning to suffocate. tiszta volt, mint a füst, ugye. Itt vagyunk a toronyban. 72.500 láb magasan. 2500 láb, azt a mindenit. Jó magas lehet a torony. Az igen. James, camera. Ja, kapcsoljuk be a kamerát, mondja. This was supposed to be an accident. Fuckers hanging from the last Ez cherry egy, tree. What do you mean the last? Like, last? ez az utolsó cseresznyefa. Arra felakasztotta magát a csávó. Az Let's igen. pull the Icarite and get out of here. Azt mondja, nem nyomunk kapszot, vagy ez a kapszlok, nem kérünk segítséget, tehát nyomozók vagyunk, nem? Ez mi ez? There was a pool of lecithin gel underneath the floor, Azt mondja, itt feeding volt that egy big tree. medence, Whole thing went up like a stick of dynamite. géllel volt talán, nem tudom milyen géllel, mindegy. Nézzünk körbe. Damn. He really got cooked, didn't he? Well, I'm still gonna need a photo for Készítsünk egy identification. képet. De jó. Hopp, ott van valami. I mean, it could be him. Could doesn't cut it. We Talán. have to be sure. Be kell This is vágjuk, guesswork, ugye? James. I won't identify him. Not officially. I have an Van egy, idea, van egy ötletünk, You won't mondjuk like it. neki. This is a federal case, James. and we're supposed to pull Green's Icarite, not someone's. Moving on to reconstruction. Maga tagot. Na, micsoda. Mit kell csinálni? Azt mondja, hogy most megmutatja az irányítást, hogy nyomjuk a bal gombot.
Jó, hát bal meg jobb gombot kell nyomni. Bal, jobb, meg ilyeneket kell nyomni. QE-vel lehet vissza, meg előre menni, vagy You seen this? What? mit látunk? Nyomjuk meg az E-t. Some kind of anomaly. Who cares? It's green. Pull its Icarite and let's go. Mit kell csinálni? Analizálni kell a fejét. The Icarite's melted. So, that's his insurer's problem. Come on, let's go. Sarah, he's dead. Meghalt. Like, you mean final death? Dead? Well, just, I mean, fix it. Just reconstruct it or something. Look, Sarah, I've seen this before. It's not Láttam some már random ezt glitch. ezelőtt. The thing's been oxidized. Ez Understand? nem egy Somebody wanted to hiba. be damn sure Green wasn't coming back. Oh, I'm in deep, Valaki deep biztos shit. volt benne, Look, hogy he's nem hanging fog from a fucking visszajönni, tree. vagy nem fog What's a someone? csav Why is the visszajönni. tree burnt? James, this is crazy. If something goes wrong, you're hung out to dry. At least we have a theory of the crime. Omega code 112358. Suspected murder. Na, és akkor mit kell nyomni? The right side of the body is more heavily charred. The tree must have exploded after he'd been hanged. James, stop doing this. It wasn't just a fire. Find the cause and we're out Tűz of here. volt. Visszaállítjuk. Itt megint Q-t kell nyomni, meg E-t. Mi okozta a tüzet? Valami okozta a tüzet. Normális szerintem. Lassan. Ez a baj, nem tudom, hogy visszapörgetni, nem tudom.
okozza a tüzet, de mi okozza a tüzet? Az a baj, nem megy jobban vissza. Hopp, valami. Sárga részt kéne keresni. Most nem tudom, mi van. Már halott volt szerintem az űrbe. Az ilyen történetkönyv. Someone with the president? Na, valaki az I recognize him. Wait, it's Green. Ő, Old Shell? The first one. az első. That's bullshit. Which does not change the fact that even before inventing the Icarite, he was a big shot in 2025. politics. Lássuk el. Sosem bíztál vadban, és nagyszerű dolgokat érte el. Ilyesmi. Van itt bringa is, hello. What the fuck is this? A bike. Nem Or tudjuk rather, mi az a érdekes wheel az egy off a bringa. bike. And people rode on it? How? Like a motorcycle, but you had to push those things Olyan, around mint and egy around with your feet to make it go. motorbicikl, ugye? Ouch. Menő. Hopp, ott is van még valami. Key to the city. Ez Just a wondered what one of those looked like. páros I always kulcsa. What the fucking point was.
van valami. Yes. He was there. That's his signature. And As look az what ő, happened to him. mi az ő aláírása? Azt mondja, kongresszusi, nem tudom micsoda. Most mi van, nem tudunk olvasni, vagy 1000. Egy. Én nem engedi. És van valami. Okay, Fel. so he's interested in art. Doesn't seem Ez to be too much he's érdeklődött not ugye interested a in. művészet iránt. Ugye ez a halhatatlanság. Csak el 2026. október 2329 Central Park Múzeum. Most engedi görgetni. Az előbb nem engedte. Ez mi? És a Byte. Mit találtunk? Green sponsored it. When I was little, I wanted to be an astronaut. But after this disaster, Green shut down the whole program. Well, Itt az egész First mission did crash. Yeah, during the landing, programot. everything else Ugye. went smooth as silk. You know, Utána az it had to be első some kind of küldetés sabotage. kudarcba You mix in fulladt. political bullshit and poof, the whole program goes up in valaki smoke. szabotálta a dolgot. Oké, tegyük vissza. Van itt. A view from Mount Olympus. Even though we're Olympus. all immortal, only some of us live like gods. Úgy nézni, hogy jönnek az istenek, mondja. Oké. Van valami. He was clearly trying to get rid of those. Didn't make it. Or someone stopped them. Kiállítanak, hogy olvassuk. Azt mondja, küldtem neked egy listát az emberekről, hogy kérted. Mindegyik többszörösen ellenőrizve lett, több szinten politikailag kötődnek. És antikorruptak, szóval nem korruptak, mindegy. Lehet olvasni, jó, itt vannak a nevek. Oké. Maybe I'll just let sleeping dogs lie. Thanks. My blood pressure didn't need to get any higher. Kaptunk valamit. Itt is He never valaki. got remarried. What happened to the first wife? Refused Az Icarite. első Died a feleség. natural death. Természetes halál. But Ez még csak wasn't that illegal? She would have had a top-down warrant served, right? Green only introduced that legislation after her death. Hang on. Are you telling me Green couldn't handle it that his wife died, and he fucked nem up our whole fucking tudta society because of kontrollálni it? azt, hogy ugye As a far as I can felesége tell, meghalt, people's és bullshit ugye personal többször trauma is visszahozta. always what fucks up society. Menjünk erre fel is, nem tudom, mi van itt. It looks like a door. Úgy néz ki, mint Must egy be opened ajtó, remotely. de valahogy kéne Maybe I egy can find távirányító. something with X-ray. Meg kell nézzük, mi az röntgennel. Na, van röntgenünk is, azt nem gondoltam volna. Mutatja, hogy kábelt kéne keressünk. Na, már nyitjuk is. Kéne hozzá valami kód.
Open sesame. Na, Szezám, tárolj. De először nézzük, mi van itt. Nézzünk körül erre. Mi van itt? Ez egy szobor. Ott nem tudjuk elolvasni, hogy milyen szobor. Oké. You know those rich bastards have a pool for yachts? What? Yeah. A fucking Yep, huge yeah. swimming pool, basically. They put boats in it and sail around. But how? That's. Where do they get the water? Fuck if I Ennyi know. szerzett vizet, People like gondolom you and akkor a me are stuck jövőben is drinking víz. recycled piss, but they're all, hoist the mizzenmast, Jeffrey! Fuckers. Mert kinyitni. Mi okozza a fának a kigyulladását? Azt kell, arra kéne rájöjjünk. Ilyen csövek. És azt táplálja, szerintem. Hopp, nem, csak mi ez itt? Ez egy... Huh. Didn't they have wings? Horses? No, Pegasi. Sarah, that's a Pegasus. horse. Pegasi are mythical creatures. A Pegasus egy Some mitikus paleontologist you mondja. are. These days, horses are mythical too. No, mythical animals are fictional. They A never mitikus existed. Whereas horses are extinct. állatok azok like dinosaurs. kitaláltak, ugye, mint Of a course. Thanks for the dinoszauruszok. lecture, Professor. Hey, you asked for Köszönöm it. a... James, end of topic. Let's. Ja... A leckét. It's scary how little we know about the world before the Icarite. No wonder they don't teach this in school. It's gone. Senki nem tanította ezt az iskolában neki. Hopp, ott van valami. Is that Fel mi ez? Icarite? Creepy. Wait, is that Arthur Boyle? The man who Arthur Boyle. invented Icarite? They knew each Aki other? feltalálta a How Tudom. old was Green? ismert. Older than Icarite.
How fucked up is that? Mondja, Dying hogy in the hát process of transplanting your milyen own öreg invention. lehetett His az a body Green rejected it, right? csávó, mondja, hogy Guess he hát drew the short öregebb, straw. mint That's not what I heard. Arthur Boyle. I heard it was human error during the procedure. Olvassuk el. Arthur Boyle 2012, 12.21. Halt ugye 2076. 6. Két adta az életnek egy másik lehetőséget. Hopp, ott van valami. 10, 21, 23, 29. De nem lehetett megnézni, ugye? Hát. Hát nem lennénk jól nyomozók. Csak nem tudom használni annyira. Vagy nem tudom, mit kell látni, ugye? Ez a baj. Már mindent megnéztünk. Lehet ezt áttenni valahogy. Ezt a gömböt. Blood. Hopp, itt van egy We'll come kéz. back to that later. Szóval lehet, hogy innét kéne nézni. De nem hozza vissza rendesen. Mit nézzek a fán? Jó, oké, láttuk. Olyan közel vagyok, hogy na. Az a baj, nem tudjuk használni ezt a visszapörgetőst.
berobban. Látszik, hogy berobban. Közel lehet gyorsabban kerülni. ...2529-ből, az igen. De nincs is annyi, még 200 évvel korábban van, az érdekes. Az kemény, 200 évről korábban van az üveg. Majd úgy korábbról, hogy a jövőből. De ezzel nézem. Lehet, hogy a fára kéne tenni, nem? Engedi. Már halott volt, ez biztos, hogy halott volt, szóval
robbanás, az tudja, hogy csak ilyen alibi. Na így kell, jó, oké. Mit szenvedek? Közel kellett menni. Szóval gyúlékony cucc, ugye? Meg kell találjuk a... Well, I can see you're having a great time. Right. Jó, hogy sok időnk van, minden. Lefele, jó. Itt lesz. The main transformer is under the floor. Nyissuk csak. Fő transformátor itt van a padló lemez alatt. Na. Shit, my eyes. Na. Smells like a fucking distillery. Someone set up the short circuit. Kara, what are you doing? Mit csinálunk? This is a murder, Chief. Megölték. Nem baleset volt, 100% biztos. Out of your mouth. You're going to drop whatever shit you picked up. You're going to write a clean report about a tragic accident. Got me? Mondja, hogy egy tragikus jelentésre tegyünk, vagy írjuk meg a jelentést, ugye? Can I get it on the record that I strongly advised against this course of action? I should have known better. I should have known you couldn't handle it. Tudtam, hogy nem tudod kordában tartani. Kara can't buck up something that simple. Találtam a papírt. Listen, I found a file. It's got your name on it. Nevek voltak rajta. All right, you're done. Végeztél, Get hallottad? out of there now. I want Menjen, those files ami... on my desk ASAP, along with the suicide report. Oh, it's a suicide now. I thought it was an accident. You can call it a motherfucking Azt mondja, hogy ascension. öngyilkosság All I volt. can. Just get it off Az our előbb books. azt mondtad, hogy ugye baleset. Na, ugye? Lehet, hogy még a főnök is benne van. Where it all stinks. And it's not just Green's rotting corpse. Na, most akkor... Someone flooded the transformer and it caught fire. Cable acted like a fuse. That's what caused the explosion. It's getting more and more obvious why nobody wants to work with you. Túltöltött a I'll look for any generátort, és ez pre-explosion okozta a traces, tüzet. then we're out of here. James, I
wasn't born yesterday. You said that before, and I don't believe you. Nem tegnap születtem, mondja. Hiszem neked. Valakinek a véres lábnyoma. Na, csináljunk egy képet, na végre most Okay, engedi. this is some kind of emblem? Egy embléma. Nem. Ó, ja, hogy ki kell írni, hogy találtunk bizonyítékot. It's starting to get interesting. No. Someone carved this date long ago. What's up with the snake? Check the encyclopedia. Meg nézi az enciklopédiába a kígyó jelét, ugye? De nem furcsa senkinek se, hogy 200 évvel korábbi Agyi. Szerintem a lábnyomok. Még tudja, hogy ott állt valaki. Na. Kell még megnézni. Ciao. Megnéztük.
ezt kéne megnézni. Aha. Van valami. Someone tried to smash that glass before the explosion. Valaki betörte az üveget, mi az a robbanás előtt. Stop it. James, Hagyta abba. you've got to stop this. Abba kell hagyjuk, mondja. Csávó. What's he doing? Oh, you're finally paying attention. Great. So, now the question is, did Green try to crack open that plate with his own forehead? Or did somebody saját else use fejével Green's forehead like a törte be, ball-peen hammer? Vagy valaki kalapácsként használta a fejét. Why can't we see the killer in the reconstruction? He covered his tracks pretty damn skillfully. So someone was here. Fucking hell. What? You gonna Valaki tattle to the volt itt. chief again? Would you just Megint let that drop elmondod a already? főnöknek? What's done is done. No point in picking at it. Wait. We're not going to work like this. Nem There's gotta be at fogunk így least a baseline dolgozni. of trust here. Yeah, well, that's all well and good, except we're running out of time to figure out how the tree got set on fire. So, come on. Chop chop. Shit. What happened? The fuses just blew. What? Why? The reconstructor needs massive amounts of energy. Sometimes the limiter doesn't Ugye adjust to the a environment and biztosítékunk pop. véget. Blown fuses. Nincs több biztosítékunk. Here you go. So I don't have to do everything myself after all, huh? A man could get used to this. I just shifted power from 3 different neighborhoods so you can keep playing detective. Don't make me regret it. Ne csalódjunk, mondja. Azt mondja, hogy Something went off here. nem lehet elolvasni, de hát biztos közel kell menni hozzá. Már rég halott volt.
Próbáljuk meg a lábnyomot. Ezt még nem néztük. See how much good he's done? He helps children. Orphans, supposedly. Árváknak We segített. can't know for certain. I mean, maybe he really did help them. Oh, sure. He helped them all sign up for the first body subscriptions that they could never afford. Okay. Ilyen meg kell szimatolni őket. Guy has a fragrance museum in his home? Aromatherapy helps with synchronization. Aromatherapy. Aroma- Sure. Terápia segít a szinkronizációban. James, is that chocolate? That's Azt what it mondja, az says here. csokoládé. Can I ask you to do something for me? What, you want me to Megkérhetlek steal evidence? valamire. I mean, yes. Listen, could you describe the scent to me? Írjuk le neki. És küldjük el. Csoki. Jaj, öcsém. It's kind of like... Van, mint a cigaretta. Legyen, mint a gomba. There's something mushroomy about it. But I don't know if that's good. Is chocolate supposed to smell like mushrooms? Tell you what, Úgy kell, why don't you de- try describing it in a way that doesn't sound gross? Adtam egy Give it a lehetőséget. shot. Olyan, mint a nem tudom, cigaretta, bőrcseki vagy a gumi. Nice. Rubbery. Not acrid. But not like a tire. Nem olyan, Completely mint not a like that. Okay, gumi, vagy let's try this another way. mondjuk egy Does it másik make you minta. feel something when you smell it? Emotions? Érzünk James, valamit. anything. You think it's edible? Glossing right over the emotion talk. Okay. Look, that sample's probably over 100 years old. Food's Na, spoiled több in mint the 100 past. It can éves. make you really sick. Na, szimatoljunk bele. Még egyszer. Félek megkóstolni. Yeah. I guess I'd be afraid to eat it. The smell is strange. A szag az furcsa, de So, tetszik. a growing mushroom, right? A nice bit of rubber, and you don't want to eat it. Exactly. Okay. Thank you very much. Nem akarjuk Let's get back megenni. to work. Na jó van, segítettünk neki, de hát nem ilyen volt a szaga, de mindegy, hát ugye nem érezzük. Tűntek a lábnyomok, ugye? Tűntek lábnyomok, meg kéz, meg vér, meg minden.
Valaki ott van, az biztos. Itt se néz ki jól. Ez biztos, hogy vagy... Ezt is nézzük meg, ez And egy here motor. he scores a few points. Points? For what? This engine could push a car up past 120 miles per hour. 120 running mérföld on per órával tudott gasoline menni, on és the gázolajt. ground. Hard Gázolajra enough to ment. imagine driving on the ground and all, but 120? No, I call bullshit on that one. Valahol itt a kéznyom, azt tudom. Itt ezt elemezzük. És nem találja érdekes. De ezt mi nem látjuk, nem értem. De miért nem lehet látni? Hát nem igaz, hát ilyen játékot.
Hova lassítsam, ne tekergessen, nem mutat semmit. Szeme csillogásával nem lehet kitalálni valamit. Hopp. Az mi az? Nem látszik semmi. Milyen furcsa, minek? Pedig az előbb mutatta. Van nincs itt. Kód.
Na, mindegy, nyomunk egy segítséget. Itt egy másik ajtó. Talking? Erről beszéltünk. Megyünk fel. Épület, oké. Nincs rajta semmi. De miért kapcsolja ki amúgy, de mindegy, jó van. Ez micsoda? Itt is van valami. Mi ez az egy vízikönyv? Ott van valami. What do they need protection for? Replacing a whole body just because somebody gouged out your eye Yes, is yeah. unprofitable, I guess. Samurai. Not for him. Wow.
segítséget. Szerintem nincs itt már semmi. Itt a kéznyoma valakinek, szóval érdekes. A real man of the people. At least that's what he wants you to see. Igazi ember az Right. emberekkel. Total bullshit. Teljesen komoly az egész. I've never understood this stuff. Yet it doesn't surprise me in the least that Green was Nem into it. érti meg ezt a dolgot sose. Valamit, amit színesről emelnek ki. Hallom, hogy ropog valamit el. Tudom. Gondoltam, egyszerűbb lesz. Megtaláljuk a nyomokat. Ilyenek. Nem mutat semmit.
Ötletem nincs. Mindent megnéztünk már. Tényleg szó szerint mindent. Egy árnyék mögötte. Nem látszik. Innét érdekes. Itt az árnyék valahol mögötte. Pedig föntről látszódott az árnyék. Ott látszik, hogy lehet zoomolni, vagy valami. Öcsém. Tudom. Nem látok semmit, meg segítséggel se.
Ezt nem értem. Nyomoznunk kéne, de hát még ezt az ügyet sem tudjuk megoldani. Ötletem nincs. Én nyomom itt a segítséget, de nem segít. Még nem is esett le semmi. De... ott van a kezében. Probably some kind of relic. Na, To the best of meg. friends, always auspicious winds. Green. That asshole had friends. Hard to believe. már I'm getting a csak bad fel. head off this thing. Barátaim. I wonder which one's the best friend now. I wonder why a gift from Green is in his own home. Let's see what the patient has to say. Most előre kell tekerni. Előre mutatja. Legalábbis ott kéne vizsgálódni. Analizáljuk.
Végre Matched már. to Green's blood type. He was fighting with someone. Or he cut himself as he jumped. Hát van tehetséged a Maybe. dolgodhoz. You learn fast. Gyorsan tanulsz. Szállítottuk, hogy beugrott-e, de nem ugrott le. Lökték. Ez nem ugrás. He fell from there. If he cut himself on the railing, there should be blood on it. Analizáljuk. Someone must have pushed him. Valaki lelökte. No trace of blood on the railing. So he didn't cut himself here. This is weird. Csak nem vágta meg magát. Analizáljuk. Green's fingerprints are on the railing. So he was leaning against it? Looks that way. Most mi van? Igen. Csak belejövünk. They came from this side. They? Half of the reconstruction is inconsistent. Someone must have been messing with it. Valaki volt vele. We don't have enough information to find the other one. How do you think this went down? Green gave up after the fight and did whatever the Feladta perpetrator a told him to. harcot. I'm thinking he put the rope around his own neck and then destroyed his own Icarite. Well, in any case, Green didn't jump. Someone pushed him. Valaki lelökte. Így mászott el odáig.
valaki lelőtte méghozzá innét. Kéznyoma. Jaj. Miért nem engedik őket menni? De ezt már néztem. Wait, there's a blood trail here. He must have gotten cut before the hanging. Do you have a UV lamp? I don't leave home without it. Biztos van. UV lámpánk. Na. He was walking up these stairs. Fel, Unusual lépcsőn. shape. Like he was lying here. Itt feküdt, ugye? Az. He's talking to someone. Or like he's Yes, begging for that's it. mercy. Vagy könyörgött a kegyelmért. Another trace of blood. Hit it with the UV lamp. Must have been bleeding a lot. Sokat vérzett. Well, look at that. The tracks connect. Na, és csatlakozott. Na. Vissza.
You Megértem? think he deserved what he got? I do. And it still wasn't enough. Shit. Volt elég Sounds like neki. you hated his guts. Oh, please. Nézzáljuk. He's got something on his clothes. Valami Some van kind a of chemical? Huh. The reconstructor's coming up ruháján. goose eggs on its kémia composition. anyag. Must be rare as shit then. Na végre, hogy ezt is tudjuk analizálni. It stretches across the floor. I'll switch to UV. Ha most meg lesz a gyilkos. The tracks lead this way. Looks like Green was rummaging around the transformer. Oké. Most akkor vegyük fel. Nézzáljuk. The cables are torn out, same as the one around Green's neck. You think he did it? I think someone made him do it. Valaki, ugye? Rátegett. Hogy kihúzta a kábelt. Shit. What a fucking mess. Rajta voltak. You know what I think? I think it all looks exactly the way the perpetrator wanted it to. Seriously? You're repeating yourself. És megmondom magad. There's something here. Van valami itt. James? I've lost visual. Elvesztettem a... Mi van velünk? Hello. Will you come back to me? Visszajöttél hozzám? Csaj. Úgy csinálunk szerintem. James! Sarah? James, where you at? Őszintén. Honestly, you don't want to know. Whatever. tudod, The akarod feds tudni. are on their way there, so consider this a heads up. If they find you, I don't fucking know you. Are you? You're serious? We've Komolyan been mondod, friends for hogyha itt fucking találnak a decades and you're rendőrök, gonna hang me akkor... out to dry? How's the situation? They're coming. Time to clean up. Sarah, Ide if we're gonna keep kitakarítani. working together, you're gonna have to promise me something. Meg kell What? ígérni valamit. Őszinte I've been voltam. honest with you from the beginning, and I need you to never do anything behind my back again. We clear? Ne James. csinálj hátam mögött Okay. sem. As long as you keep being honest with me, I've got your back. Okay? From here on out. Then we've got a deal. Yes. Now, come on, move before they bust us.
Nobody'll even know I was here. Na, nézzük be. I leave the body of a Visszaállítottunk. dead god on the flaming Mount Olympus. Time to go back to the underworld he cast us all into. Visszamenjünk a szalvilágba, ugye. Idézőjelbe. Na, szóval a lényeg, hogy In mi the gut of a támogatjuk body itt not my own, I can feel this case is nothing but trouble and a heartache. tást. And even worse, Hát, personal. nem A rossz a lit játék, cigar csak, pressed against a wound that never heals. That's me. csak azért még furcsa. De, hát jó. Hol vagyunk? A lakásba, vagy nem The tudom. wet, sick smell of mold and fungus flows off the moisture-slick walls and permeates the air. Almost like that chocolate at Green's place. Almost. Olvassuk el. 10 000 lépés minden nap. A testednek szüksége van rá. Azt mondja, hogy a tested ugye a kormányé. Semmi negatívumot nem tolerálnak, mindegy. Erre mi van? Húzzunk körbe. Semmi. Ezt is olvassuk el. Vigyázz magadra, mert a többieknek átlagos dolog, vagy átlagosan jó. Adjátok vissza a testünket, vagy igen, testünket. Kifizet a testért. Fizetve van. És nincs fizetve. De megyünk, gondolom én. És fizetve van. Adjuk meg a kódot. Telefonfülkébe adjuk meg a kódot, öcsém. Mekkora már? Gondolom ez a lakásunk. Persze, öblítsük le a James apartman. Öblítsük le az útporát, azaz. Home. James, Kara, how was your day? Milyen volt a napunk? Mondjuk, hogy kitűnő. Excellent. Only one corpse. Csak egy test I'm volt. glad to hear that. Due to the Örülök, high hogy level ezt of air hallom. pollution, I recommend full body decontamination. Mail voicemail message from Old Bastard. Kara, I'm waiting for a report. Na, You know which one. várja I jelentést. advise you to get a move on. Tudod melyiket? Mondja, hogy tovább lépjünk. Mit lehet itt csinálni? Újságot olvasni. Egy csomó gyógyszer, vizsgáljuk meg ez mi. Az új test allergiái.
Nem tudom ezek mi. Mindegy. How much time has passed? Mennyi idő I feel like telhetett I'm el. taking them more and more often. Egyre többet és többet kell bevegyünk. You're lucky I don't need to water you. Depend on me. De jó, hogy You nem won't kell have long to öntözelek live. téged. As usual. Finally. Na, az igen. Kicsit kupja van a fürdőben. Itt. Ó, hagyjad a megint pirulák. Hey, I was still using it. Szerintem még használta. You know, if it wasn't for that badge, I would have fucked you up a long time ago. Yeah, right back at you. Oh, cocky, are we? Well, what's your first move then? Mi volt az első mozdulatunk? Legyen. Powerful right hook. Amateur, who starts like that? Block, kezdi left, így. right, and they're picking you up from the ground. 1-0. Valami boxról beszéltek, ugye? Kettest kellett van válasszam. Na, szőrösek vagyunk. It's hard to get used to a face marked by someone else's mistakes. Though for some reason, it's much easier with the eyes. Once the life fades out of them, they can belong to anyone. Bárki ezt tartozhat, mondja. Hát ez meg... Move in there or what? Get out. Menj ki annyit, vagy menj annyit. Hogy oda költöztél, mondja. It's time to take care of it. I'm gonna need more space to fire up the evidence board. Ez mi ez? Ki van menni? Rá akarunk ki menni. Mindegy. De. President calmed people down, promised to veto, and then what'd he do? He signed as soon as the bill landed on his desk. The president is nothing but a pen in the hands of corrupt politicians. A stooge! A disgrace! Videókozat. Did you hear? He signed it. Actors in their own bodies. Now that was cinema. Le, vagy nem tudom, mit csinálunk. Jelentkezzünk be. Érdekes. Sarah, How's the job going? to complete my report, I need to summarize the evidence. I need access to the system. You heard Chief Steiner. He wants it classified as a suicide and sent straight to him. Tegyük a kártyáinkat az asztalra. Tegyük ezt, vagy... Mondjuk most nem időre megy. Legyen ez. We were supposed to put our cards on the table, so that's what I'm doing. I appreciate that, but we have one more problem. Do you think I don't know why the chief put you on restricted duty? I read your wife's case file.
Hát, harapjuk meg a nyelvünket. Forgive me for mentioning her, but it was the same kind of suicide. Ugyanúgy megölték. Vagy öngyilkos lett. Very carefully. Együtt vagyunk benne. Mondjuk neki azt. We're in this together, and it's a lot bigger than the chief. Sooner or later, the report will make it to the top brass, and we'll both be fucked. Unless we consider all the circumstances in the report. Oh, fuck. Jó, van, nem mondjuk semmi. Okay. Okay, you know what? Here's what we'll do. I have access, so I analyze. And I put the evidence on the board. Is that clear? As clear as day. Okay. I'm sorry for bringing your wife up like that. Sajnálja, hogy felhozta a Let's connect the dots one by one. feleségünket. We agree with the conclusions, we move on. You'll agree with me sooner or later. The sooner we get this over with, the sooner you can write the report. That's the spirit. I should clear up Sarah's doubts about the murder. First, I have to prove that somebody else was there besides Green. Then when Sarah takes the bait, I'll convince her about the rest. Most mi van? Mit kell csinálni? He could have cut himself, maybe? Like how? Shaving? Borotválkozás közben megvágta magát? This is creepy. Ez Looking at beteges. this makes my skin crawl. You don't want to know what it's doing to mine. Somebody had to be pretty damn determined to fuck Green's Icarite up this bad. Somebody. Right. Could have been Green himself. Look, you don't have to try to convince me that Green is behind everything. Suit yourself. This is quite a lead. But who's doing the beating? A fucking ghost? Excellent Egy question. se nem tette. Got something? Nah, it's nothing. Na, semmi mondja. Ja, mit kell itt csinálni? Nem tudom, mit kell csinálni. Ez egy nyom. Wanna guess which one's the best friend? Nope. I have to wonder if someone just dropped it here. Or if they threw it back in Green's face. Hát így letesszük ezeket aztán. It'll be hard to defend the theory about these cables. The moment of the fall is puzzling. I want to say that someone kicked him, but we don't have enough. I know. Ezeket forgatni kell, vagy hogyan, vagy... Valahogy össze kell őket kapcsolni.
láttam, hogy de össze kell. Chat. Oké. Ott volt Green is, talán. Amikor meghalta. Be kell kiindulni. Szerintem. Csak úgy raposgatom a képeket, hát ha az aljából kijön valami. Segít. Ha valami csatlakozik. Oké. Ez mire? Vannak a haverok.
tudtam, hogy kellene. Megverték. Hát, nem tudom. Ez egy jó, a másik nem. Ja, hogy... Azt mondja, hogy ez a kettő összekapcsolódik, akkor van-e bizonyítékunk? Igen, van. Itt a sebes cucc. Megtaláljuk, ugye? Itt a bizonyítékunk. And Azaz. we've got it. We can Meg start is van. somewhere. I was hoping for more enthusiasm. Not gonna happen. Ouch. Okay, we still have shit, but we can at mindig least van ask two kettő. questions. First, what's the actual cause of death? Second, who's the culprit and what's his motive? Are you saying you're getting involved? Kiöltem I've meg, already ugye? changed my mind. Are you the same with Meggondoltad guys? I won't correct you Meggondolta on magát, everything you hogy just said that was wrong. Besides, I'm looking for more information about the evidence. But seriously, no more jokes. I found some interesting tidbits. Na, Please share. mit talál? Only with friends. But I'll make an exception for you. Na, mi ez? He didn't glow at night by any chance? Because of everything in his blood? Many drugs are rare, withdrawn, or from government projects. Wait, how do you know if green doesn't glow at night? I don't want to talk about it. We haven't known each other long enough. Tartozik. Jó. Na, nézzük ezek mik. A toxikológiai jelentés. Na, azt mondja, hogy
Mi volt a motiváló tényező? Mi okozta a halálát? What a weird shit. Let me guess. Some of these substances don't show up in the system. Yeah. How did you know? I'd say we're looking at an old school cover-up. No. I don't think so. No. I mean, that would be... What? Unethical? We would have seen a shootout in the reconstruction. Must have happened before. Maybe he shot someone? Valakit lelőtt. Lőtt be. Apparently, he had a heavy foot. He was just showing off to a girl. If I had such a fancy car, I wouldn't need a girl for anything. Azt mondja. Meghozta a halálát. Baromság. Jó. Hát miért meg? Hát például jó. Jó. Na, mi lehetett itt még a dolog? He had guests. What do we know about them? Kovalev is a smuggler and the owner of Icarus. And Salma, as you know, is that famous psychologist and a psychiatrist. A smuggler and a shrink. Quite a pair of farewell guests. If that says what I think it says, we're getting somewhere. This is no proof, What? but a very solid hypothesis. I agree. Let's move on. Addig ezek jók. Jó. Ez se jó. Hát... Ez se jó, de hát akkor nem értem. Az összeset kipróbáltuk. Ez se jó.
Ott vehetik a dolgot. Ez se jó. Mint akkor hogyan? Mi van? Merre van? If we knew how the perpetrator Okay. administered the poison. Hey, we can officially call it a poisoning now. Great. most You már want to open some Ugye champagne? Hang mérgezésnek on. Do you hívja. actually have some champagne? Sure, whole basement full. Vintage from the mortal age. Azt mondja, teli van a... James, this is fun, and I'd play 3 more games of solitaire, but it won't prove anything. What else Nem do you need? bizonyítok semmit, More mondja. facts, or it's a waste of effort. Hiányzik a gyilkos fegyver. Se jó. Ez se jó. Nem csak nem áll szét. De nem ad több. De nem jó ez se. Nem tudom, hova tegyem. Na, csatlakozik minden mindenhez, de tudom.
We need to Így talk lesz. seriously. Is this some Komolyan lame kell engagement beszéljünk. joke? What? No, it's not like that. I just have something for you. If it is, however, some stupid joke, I will get fucking mental on you. There is one more piece of evidence. Sorry? Why don't I know about it? It's not in Miért the nem tud archive. erről? Ő 'Cause it's kérdezi. not a photo. Oh, wait a minute. Tell me you're joking. I'm begging you. It turns out I think it is indispensable. You took physical evidence from the crime scene? They'll put us in jail for Na, this. Oh, elhoztunk, shit. I take it back. I'd rather have the bizonyítékot. engagement ring. It's beautiful. A vial of strange liquid. Probably poison. Talán This méreg creepy lehet, hogy voodoo az symbol on it üvegben. makes it more mysterious. More importantly, the material of the vial might retain fingerprints. What do you think? Show me. If you have any more stolen evidence up your ass, you Bármit better get it out ellopunk now még. before you hurt Szóval yourself. megnézhetjük Not magunkat. this time. Consult your doctor. There's even a term for it. Beszéljünk Kleptomania. a- Symptoms include paying for it someday. Az orvosunkkal kleptomániások vagyunk, ilyenek, stb. Stb. Hard to believe it's been almost 100 years. 100 évvel ezelőtt volt. At parties, it baseball said I is a- smashed it with the ball during the game. The truth is, it was after the game. And I had a ball-shaped stone trophy. A football trophy. Igen, most mi a feladat? I don't know how I was lucky enough to even meet a woman like that. Nem is gondolom, milyen szerencsés volt, amikor nekem megvolt ez a nő, ugye? Vagy hát... Gratulálunk, megkaptuk az új testünket, a szinkronizációs simasághoz, vagy hát itt egy csomó dokumentumot be kell mutatni. Laktóz intolerancia, az nagyon jó. Aszmája van. Mindenféle baja van, jó van. Oké. Hova tudunk menni még ide fel? The island with the imitation sun. We never had time to go there. Sose volt ideje elmenni oda. Your herm code? 97-fucking-6. Around Yeah. Liberty Island, huh? None of your business. De valamit küldött nekünk. Ja, elküldjük a Everything was in Sarah's hands now. minden This was neat, szar a since my own kezében hands were volt. shaking in a delirium I inherited after some punk I've never known. And one more thing. In the meantime, please send that damn report. What about evidence analysis? You got evidence illegally, and you want to put it in an official report? Ja. Elküldjük a jelentést. I'll send it as is. Maybe we'll find something else later. Or we can just pretend none of this ever happened. A complicated and unfortunate accident in which Icarite... Damn it, what am I doing? A specific fraud theory that doesn't quite... Wait. Nem tudom kérni. Numerous clues indicate the involvement of third parties. Suicide or accident is excluded.
Na, ugye az öngyilkosság és a... nem tudom micsoda. Hát, ne csináljunk annál, akkor Nobody gyújtsunk sticks their head rá. outside anymore. As if they wanted to believe this ugly world does not really exist. Huddled in their little flats over the few cents they managed to save towards a new body. Never asking themselves whether the survival instinct makes the urban rats happier, or is this only the selfish genes, free riding on the suffering of subsequent generations, other alien forces exploiting their drive towards self-preservation, their desperate struggle to stay alive a little longer, desperate struggle that even Green has eventually lost. Bekedtünk egy kicsit. Ilyen ez a világ. These people are probably easier to control, but Green, he was one of the controllers. The person who Mondja, whacked hogy him was Green no ordinary volt az citizen egyik, aki either. irányította az No embereket. way. James, are you in front of the board? No, I went out for a breather. That sample. You were right. It's definitely poison. But that's not all. There was a fragment Na, of a print on it. méreg volt I a managed to mintában. reconstruct it and search the database. So, who does the print belong to? It's a damn big fish. Slippery, too. Egy nagy Gonna halhoz make me tartozik. beg? What's the fucking name? I don't want to say right now. Somebody on the street might overhear. I sent you everything by snail mail. Let me know as soon as you get it. Deja vu. Küldte. Jó, de. Vissza. Még belénk vár a villan. De. Na. Ez már volt. Ja, vagy ide küldte a levélbe? Deadly poison is atropine. Okay, great. Dimitri Kovalev. %98%-os egyezés, az előző tulajdonos, Dimitri Kovalev, ott az azonosítója. It was Kovalev's fingerprint on the murder weapon, huh? We have to get to him. Are you in? Kapjuk őt. Can I count on you? Look, Hello. James, I admit you were right. This is pretty Igazad damning volt. evidence. But Kovalev never leaves Icarus. Right. And to get De in, nem we'd have to be hagyja a big sose. fish. One of the biggest. Exactly. Special announcement. Engine problems have been reported aboard Icarus, which is currently flying over Brooklyn. We ask residents of the borough to stay at home and shelter in place. There is no need to worry. Insurance for bodily injuries will be fully applicable. Érdekes. Mondja, mindenki maradj otthon. James, did you hear the announcement? Hallottad a I even felt it. felhívás? Damn, you're that close to it? Are you all right? Olyan közel voltál hozzá. The newsfeed said it crashed into a building and that it's about to fall into a chasm. Összezúzott egy Yeah. épületet. We can't pass up a fucking golden opportunity like this. Pass up a go. No, wait, James, are you crazy? Too late, bye! Őrült vagy. Na. Őrültek vagyunk. Persze, hogy őrültek vagyunk. The
bar was named Icarus. Met its end Ugye az fittingly. Ikarus I didn't have bárt, time to savor the irony. a bárt An Ikarusnak impossible chance to hívták, get ugye Kovalev has just fallen out from the sky into my very lap. lehetetlen Or volt, at least my hogy very ott neighborhood. elkapjuk Kovalevet. James, are you hearing this? Hallod Fire ezt? department on site. Ambulances in 13 minutes. Secure the area. Do No, not go le kell inside. I zárni say a again, do not go inside. Sounds like good környéket, advice. azt mondják, hogy nem menjünk ki. Azt mondja, jó tanács. És akkor All you sons of bitches in Brooklyn, hold your positions. And get the crowd pushed back before it comes down on top of them. Sarah, mute this channel. What, you allergic to orders? Yes, I am. allergiásak vagyunk a parancsokra. Van itt WC. Mi egy bakelit lemez, mekkora már? De nem látunk rajta semmit, akkor visszatesszük. Szerenség. Tam, megy. Érdekes egy WC, nem? Nyissuk ki. Na ez mi ez? Tökéletes test, aukció, minden pénteken. Na, húzzuk It meg a seems they didn't wait flaskánkat. for the gravity to do the killing. Swell. Úgy I prefer to interrogate corpses. néz ki, mint Their hogy a deaths tell me more gravitációt than their használnák lies would. gyilkosságnak. James, evacuate whoever you can and get the fuck out of there. Little late for that. See for Kicsit yourself. késő már. Oh Itt vagyunk shit. az Ikarus What the bárban. fuck? Good question. Help me identify Kovalev. I bet his corpse will open right up if we ask it all nice-like. Itt a test. Készítsünk egy képet. How about this one? That's not him either. No, Kovalev is yes. fatter. I bet the contents of this bar cost more than the place itself. How about this unicorn guy? Seriously? Mi az No, unikorn it's not is? him. Bravo. Jaj. Keressük meg, hogy az áldozatok között van-e. Drenched in his own blood. This isn't Kovalev. Shit, I can't find it. Moving on to reconstruction. James,
We don't have time. Sarah, I'm Nincs going to idő. find out what happened here full stop. Understand? Meg kell értsem, Okay. hogy mi volt Sure. itt. Teljesen. Load of shit. Loss. Don't worry. I'm sure everyone here can afford new bodies. Fuck them. I was talking about the booze. Valami felrobban. Zárva. Valamit nem veszünk meg észre. Pedig az előbb néztem. Hát akkor említettem, hogy még nem lehetett megnézni. Az előbb néztem. Recognize this? Same as Green. What's inside? James, don't even think. We have to reconstruct the lock. Vissza kell ejteni a szárat. Úgy. Fuck. It's as far back as it'll go. So we don't know what caused the explosion. Not yet. James, if Kovalev finds out, This whole place is about to fall apart and take Kovalev's secrets with it. I'm not about to let that bastard get away from me again. Na, hey, if you fall, I'll say you acted alone. I'm fucking serious. Fine. Let's get to work. nézzük, hogy mi történt a robbanás előtt. What do you think? Accidents happen to people. Just bad luck. I'd say his luck was a little worse than bad. Ja. Hozzájuk. Against that much force? I Ah, didn't Zika. stand a chance. 224 mérfölddel ment. Az a vas cső.
segítséget. Hát ott voltam. These shards came from someplace else. This must have been losing altitude. Hopp, van egy pisztoly. Until he finally hit the neon sign. The ads in the city are deadly effective. Ugh, James, I'm begging you. Neked mondja. He's got something on his neck. Van valami a nyakán. Neon Steam. Check it out for me, would you? It's, one of ours? Agent from the department. How the fuck did he get it here? Jó, és Jealous? közülünk Yeah. úgy vált, hogy kicsit rossz van. Valami. Na. Szórakozzanak. Hozzájuk. Yeah, this was definitely not an accident. Baleset volt. Az. Ott van valami. He came from this side, bleeding heavily. The marks will be visible under UV. Thanks, detective. Azt mondja, használjuk az UV-lámpát. What do you make of this wound? Adrenaline's a hell of a drug. The blood trail leads all the way to the lounges. He must have come from there. Itt kell visszaállítani. Mit ugrott át? Got a head in the air. Had a hard landing. Levegőbe találták el. Na most akkor mi van? Jó, kis segítség. A hátat kell nézni, jó van. Nem látunk semmit. Hát ezért van baj a játéknak. Na most hogy nézem hátat akkor?
táska. Fejbe lőttük, kilőtte fejbe. Lábát kell nézni, nem a Tough guy. hátam. He kept his cool. For all the good it did him. Let's see where he jumped from. Honnét ugrott le, ugye? Nem látsz, köcsém. Nem izálj. Whole couch is fucked up. Is this more of the undercover's blood? He would have bled out. Must belong to the guy next door. Check the DNA for me. No data available. Nincs elérhető adat. Az Gotta adatbázisban be ugye. some big fish. I'll take photos. We'll identify him later. What is that? A brand name? Could be. Or maybe somebody's initials. Nailed him right through the head. Kicsit. Damaged. Someone shot through the suitcase lock. I'll check for ballistic trajectories. Nézzük meg. The side of the bar erupted in a hail of hot lead. Turned the lounges into Swiss cheese. Into what? People used to talk like that. I heard in some movie. Oh yeah, I forgot. You're a movie buff. Ezt a szöveget ugye egy filmben hallotta. They sat there in the lounge, all cloak and dagger and hushed tones, until the spray of bullets caught them flat-footed. Lőtték. De ki? Mert itt nincs senki. He managed to scram. Agile body, fast reaction time. Grade B, maybe even A. Where did he get the money for that? Akkor itt lesz valami. Zárjuk. Nem tudom, az előbb Bullet én nem turned his brain lehetett. to mush. It'll take years to reconstruct his Icarite. James, can you get into the suitcase? Okay. Lock. Let's see. At least we know where he got the money for that hot rod body. Mossuk csak el. Why is our agent neck deep in this? What's his fucking deal? Then why don't we report him to the chief? What do you think? I don't know. I mean, yes, at some point. But this ban on entering Icarus,
The agent's corpse inside, and those documents you found at Green's place. One day with me, and you're already doubting the department. No, not so much a doubt as Na, I want to put everything together first. I'm so proud of you. I don't think we'll Büszke get any vagy a more out of nyomozó the Swiss asszonyra. cheese lounge. Let's move on. Veszünk el pénzt. Ilyenek. There's blood. I'll turn on the UV lamp. Kovalev's prints are everywhere. Well, it is his bar. Looks like he spilled a few Bloody Marys, so to speak. Let's follow the trail. Traces lead here. Some unidentified substance. Reads is flammable. Kovalev started walking from this spot. Eating like a faucet. Even more than that dead Na, UC. Kovalevnek a vére itt van. Azaz. Miért húzik Kovalev? Nézzük csak. Someone shot him? Valaki meglőtte. Kilőtte meg a Lunatic. Shoot a bartender. An endangered species. csapost, I'll ugye? figure out where the shots came from. Got the Aztán latest generation? One that picks up the trajectory of bullets? Relax. I'm old-fashioned, but I make exceptions for toys that make my job easier. honnét lőtték. Ó, hogy elakadok mindenbe, hát nem igaz. Fent lesz. Ó, dehogy fölmenjünk a lépcsőn. The attacker shot from the stage. Any thoughts on who did the shooting? Got a dead guy here who'd make a decent suspect. Egy halottról készítünk fotót. He's great at playing a dead guy. Really in character. Nagyon a szerepébe van, mondja. The caliber matches the gun fired. Is it him? Na, He shot Kovalev before he got hit himself. csak vissza. Azaz. Most már egyre jobban belejövünk itt a dolgokba. De őt is meglőtték. Analizáljuk. Can you check the DNA? Body's assigned to a user named Edmund Christo Basmond. Na, ez a neve. Nem, That doesn't tell nem me sem. anything. Yeah, I didn't figure it would. Employed by Phalanx, an elite private security company A founded by someone Phalanxnál called Miller. If I were dolgozik. this guy, I'd look for another job. Egy másik melót kell keressen, mondja. Tele. Ugye?
Csinálj. Vizsgáljuk meg. In his own blood. He didn't stand a chance. I'll check the tracks. Ezek nem, vagy ez nem lőtt el, az biztos. Akkor ő volt. He fired 4 shots before he fell to the ground. But only one hit Kovalev. Egyet találta, ugye? Kovalevet. Why was a security guard shooting at Kovalev? Good Miért question. lőtte le ugye a biztonsági őr a Kovalevet? Ja, mondjuk használjuk ezt. Nem látunk semmit, de jó. Össze-vissza mondja ez is, hogy mit csináljuk, mit ne csináljuk. Honnét jön a lövés. Tempted to... No, put it down! Yeah, just asking. Hát pedig onnét lőnek. Hát látszik. Érdekes. Something provoked him. Valaki provokálta. És lőtt. Egy golyó onnét. He must have been startled to have such shitty aim. Rosszul célzott. Straight in the Icarite. Whoever tapped him was a fucking excellent shot. So now the question Tökéletes is, lövés who? volt. Exactly. So long, Edmund Christo Basment. Történt. Ott is van egy. Ja. Térdeljünk le. Ugh, what a horrible way to die.
Persze, He's gonna have such a phobia. Just the sight of a match will make him piss himself. And he'll never light a cigar again. Nem gyújt újra rá egy cigire se. Csak vissza őt is. Runs like clockwork. You recognize him? John Park? The third one in the photo with Green. The main shareholder of Demmer? Fucking Demmer. Ja. Használjuk. Ribs completely crushed. Multiple minor injuries. Na, ugye többszörös borda törése volt. Nézzük. He's covered in some kind of flammable shit. We found the same substance on Kovalev. What does it look like to you? Something exploded right next to him. Valaki Concussive force broke all his őre bones. bontotta, ugye? Intense heat set him on fire. Shit. The poor bastard really suffered. Yeah, well, Nagyon suffering's nothing szenvedhetett, new. mondja. Especially for people who eat Demmer food. Can you find the source of the explosion? As long as this shit glows under UV light, yeah, I think so. Ja. Villantanak, nézzük. Looks like the center of the blast was in this lounge. Állítsuk vissza itt is. Nézd. Azaz. Valaki itt repülget. Time to check on Park's friends. What was... Huh? What'd you say? Nothing. Just that we better get a move on. Martin Roy, Vizsgált meg. the owner of the New York Liberation Stadium? Shit. A He seemed like stadionnak a a decent guy. tulajdonosa. You knew him? Nah, Ismered not it. really. He shook Nem my hand a igazán. few times in the old life, that's all. Ja, itt A scarf. vizsgáljuk meg. I saw Ez this egy pattern sár. somewhere. You know, from the photo? From a speed camera? It's a scarf. But... Yes, indeed. Jane Salma had a similar one. Similar. Identical. Uh-huh. Szerintem But, ugyanaz, it's vagy just a mondd scarf. neki, hogy Besides, ugyanaz az a There's no sign of zsebkendő. Salma's presence? No, not yet. Használjuk a... Weird. I can't read the Furcsa. Icarite. Destroyed? Doesn't look that way. I just can't access it. Hozzáférni mondta. Zárjuk. I see a code on the hand. Van Will you egy check ilyen it? kód a kezén. Expensive bodies don't usually have those. Could have been a Azt recent mondja, purchase, hogy maybe? elég Just hadn't értékes ez gotten a around to test. removing the serial number yet? Weird. It's unregistered, but the body was bought by Phalanx for... Holy shit! For $4 million bucks? 4 Way millió too dollár pricey for a bodyguard. volt ez a test. Sarah, meet Mr. Miller. You think that's the owner of the company? Not only that, arms dealer, smuggler. Don't bother looking in the system. You won't find anything. This asshole works for the government. Kormánynak dolgozik, mondja. Got some documents. I don't believe it. Do people like this always keep secret papers just lying around for anyone to see?
Olvassuk el. Mik ezek a papírok? Looks like the law on lowering the age of free subscription is just the beginning. What? They want to make it even lower? Ezek And add ügyvédek tons hozzá. of taxes. I'd say it's a long-term plan. Szó. Have they gone fucking insane? They can't do that. Az legyen ez a kettes. Roy was planning the games. Did you read about that? Valami He wanted to distract the crowd. Yeah, Miller csak was probably készültek. supposed to protect the rich. Someone sure fucked those plans up. gazdagokat védték. Oh, just breaks my heart. I wouldn't say fucked up. Delayed, maybe. But you know sooner or later they'll resurface in new bodies. At least it ought to take them a while. Right. Well, in any case, the longer the plan takes to get started, the better it'll be for the rest of us. Na, menjünk akkor. Ilyen Fuckers. Whoever blew them up may have had a point. You got that right. How can we connect it all? Trace evidence of explosives ties directly to Kovalev. I'll check around the bar again. Jól nézzük. Hát nem tudunk oda menni, öcsém, mert ott áll. Aha. Egy... Shells, 45 caliber. No shit. Kovalev used a Tommy gun. Nothing like the classics. Meglehetős kaliberok hozta. His own people. Hát... First he took out Green, then he got to the rest of his gang. Turned against his own. Ez fölélő, oké. It started with Kovalev. First, he served a cocktail he'd whipped up himself. Össze koktéllal kezdődött. Azzal. He treated the next guest with a hail of bullets. És akkor már őt is. Finally earned a bullet himself from Oscar Wino Edmundo. És eltalálta a golyó, Kovalev gave as good as he got. és visszaadtán kapott. In the end, he finished off the crooked UC. It's all just És megölte so ezt a... unnecessary. Necessary or not, in the end, the neon got him. He got hit hard. We're lucky. You know what they say. Follow the trail of blood. Nobody says that. Senki sem látta, követi a élményt. Na most mi van?
Oké, kinyír az ügynököt, ezt tudjuk. Felrobbant. Mi van itt már? Nem kapszlapokra. Na. I was right. Time to break out the UV lamp. Megtaláltuk a... Hova akart menni? We've got a lead. Trail leads to this guy. We've got Kovalev's prints on the handle of the Ide. knife. Követte, megölt ezt is. Leszúrta, ugye. It wasn't just his drinks that had a kick. Who's the knifer? His Icarite's cut. I'll check the blood. Analizáljuk. Another one of Miller's bodyguards. Seriously, Még where does he egy, get these guys? A testőr. Nice display of bravado. I bet he was in the army. You don't get reflexes like that just from a body. It takes training, years of it. I'd also say he had to use the knife, because I think by then he lost his gun. Szereztem meg ezeket a reflexeket. Impact knocked Kovalev off balance. He dropped something. Valamit ledobott. Something Ez egy new. You think he dinamit. blew himself up? Nah, I doubt Akarta it. saját magát robbantani? Kérdezik. És mi van? Jó, akkor nyomunk egy kapszlapot. Úgyhogy mindig a földet kell nézni. Ne? How much did he have? Mennyi volt nála? Kérdezi. Megint nyomunk egyet, nem tudom hányszor analizáljuk már a vérét. We're following the trail of blood. Again. You know, like they say you're supposed to. I can't. UV lámpa megint. He really didn't like this job.
szerette ezt a melót. Na, ez is megvan. Ja, hogy volt Why didn't you rajta blow egy himself ilyen, up sooner? Good question. ilyen öngyilkos mellény. Miért nem robbantotta fel magát, ez itt a kérdés. Here, you got hit again. Mert megint rálőtte, rá is rálőtte. Mindenkire lőtte, kucsán. Kovalev got shot a few times, but he kept going. The reconstruction's complete. Get the safe. Menjünk vissza a széfhez. This determination. Why did he want to blow himself up here? You already have all the data. Open the fucking safe before it all collapses. Roger that. Hol az a nyomvat széf? The safe should work again. Na, most újra működik. Nézzük, mi van benne. Hagyjad már. Üveg. Is it a real scotch? Egy You igazi... crazy? Go! Na jó, itt Rest in hagyjuk. peace. Nyugodj békében, mondja. It's a card. There's something on it, but without any data. Valami. You're out of time. Take what you have to take and run. Wait, there's something else there. There's no time. See this? Green Road to Kovalev. I see. Now, do you want to be scraped off the pavement? Right. I can think of better ways to spend the evening. Could Green and Kovalev been working together? And why did the fucking bartender want to blow himself up in this particular place? What was he hoping to accomplish? What the fuck? Sarah, are you there? Ott vagy, kérdem. Who would have thought that the fly that was buzzing over Jó, Green's idegen beszél. corpse would get stuck on Icarus? Can't find a window to fly out of. And I suppose you're the spider, huh? Te vagy a No, pók. but there's one nearby. Buzz yourself around the Ripus corpse. The one you missed. You'll need to be more precise. There are several corpses here. Close to Kovalev. Close enough to take him out with an explosion. Time could be the net the bastard was trying to trap me in. I had to act fast. És mi van? Oda kell menni, vagy mi van már? Hát... Ó, öcsi, hogy jöttünk ide fel akkor? Na, na most akkor hogyan? Na. Nem lehet ugrani sem, meg semmi. Looks like a bigwig. Did you find him? What kind of shape is he in? Dead. Just a temporary state for big wigs like him. Ja, Unfortunately. hogy...
died from the explosion. Why was Meghalt Kovalev so robbanásban. determined to kill this guy? He almost akarta. got away, didn't he? Do you recognize him? Megismerett fel pár egy percet. George Boyle, CPC director. From the rotten family that invented the Icarites. His signature was on the találták documents in the fel a lounge. He and the others found a way to strip the poor of their bodies to pad the pockets of rich assholes. He's just another dead asshole to me. What do you másik egy want? You have a unique chance Szóval to ő get is egy justice. Desynchronize him. Buy some time for the poor people. How? This is just his corpse. It's cold. csak egy The guy no longer feels anything. Shoot him through his Icarite. He'll suffer in his new body. And more importantly, he won't introduce more body taxes so soon. It will még take több months, adót fog maybe fizetni. years, before he gets back on his feet. Ne lőjük You már le. gave time to people who really need it. Ne lőjünk. This isn't right. And what is right? Milyen Thousands of helyes souls that mondja. will go to the memory bank. You can buy them time. Just Időt tudsz pull venni. the trigger. Azt mondja, csak húzzuk fel az. Nem lövünk. Valaki, mint hogyha irányítana minket. No guts. Who are cops here to defend? People like Boyle or innocent folks? This is a chance for some Mondja, justice. hogy itt az idő, az igazságszolgálat, nem lövünk. Hát nem igaz már. Hát azt mondtam, hogy nem, akkor nem. Are you on their side? What? Az They ő brainwashed oldalukon you? vagy? Come on. Kimosták az The agyat, mondja. trigger. Húzd meg a Come on. ravaszt. Fuck you. I'm nobody's puppet. Nem vagyok Yes, senki you are. bábja. They own you. Birtokolnak téged, mondja. Ah, James, can you hear me? It's about to go down. You've got to get out. James, you have to get out of there. Go to the damn car. Icarus is about to go down. Jó van, nem megyek. Nem. Na, I bet my not-so-great body on a great hand, and damn was I right. Instead of dead, I was ahead for once, and ready to break the case of the century. na. Itt szerintem abba hagyom. Hey, Chief. Did you hear they served scotch with lead at Icarus? I didn't hear anything. Especially not from you. Because you weren't fucking there. I Nem got some voltunk evidence. ott. Ties the green. Van egy pár bizonyítékunk. Fuck. First you send me that bullshit report, and now you got evidence. You listen to me Na, azt right mondja, now. hogy először küldjük el a jelentést, azt Weren't mondja. there. Nem Understand? voltunk We're not ott. talking now. either. Érted? In fact, Nem I haven't voltunk spoken ott. to you since the accident. Got it? Chief, Nope. That's it. I'm pulling you off this case. Sign your mouth. Leveszlek erről az ügyre, mondja. Érdekes. Na, megint dohányzunk. Szóval... Aztán már jó. crusty old bastard. Why do you have to throw me off the case? Miért most vettek le az ügyről? Steiner's just trying to cover his own ass. Hide behind regulations, minimize damage, not solve the case. I Nem thought akarja he had megoldani bigger az ügyet, balls. ugye? Fuck. Learn something new every day, I guess. No doubt about it, this case smells worse than a 2-week-old corpse in a storm drain. So many victims. Who's really behind it all? I don't know his name, but I can already tell what kind of man he is. Szóval,
Some depraved bastard, driven with gold, so disconnected from the rest of humanity, he thinks he can kill whoever he wants, whenever he feels like it. Bárkit megölhet akar, mert ugye gazdag, stb. Try Ilyenek. to stop thinking about it. Abba hagyjam ezeket a gondolkodásokat ezekről a dolgokról, ugye. Damn orders and regulations have my hands tied. Of course, the brass don't have a clue. They've got the wrong guy in A shackles. parancsok megkötik a This kezemet. city has a disease. Something festering. Somewhere deep down. Underneath the routine of concrete and steel. Below the predatory grin of the neon lights, an infection has set in. It's like everybody started having the same nightmares. Night after night. Vagy I know mindenkinek the dream. ugyanaz a rémálma van. The one that makes ugye. me wake up drenched in sweat, heart about to crack open, scream locked in my throat. Na jó van. When Valami something's üldöz. chasing me and there's nowhere to hide, and no matter how fast I go, it's always faster. Mindig And I can hear it right behind me. jöttem, vannak egy gyorsabb. Nem tudom, meddig kell ezt csinálni. Álmodtam Oh, fuck. róla. Az utcán. Na, szóval egész érdekes a játék. This has been one supremely shitty day. Lucky for me, Egyre I jobban got just the belejöttünk a thing down to nyomozásba. get through it. Kocsihoz, nem tudom, hogy hol tudjuk elmenteni. Na. Olvassuk Fucking el. rich. Even the dead can take someone off a case. Savas eső. Oh, for fuck's sake. Check engine again. Na, Just had it in motorhiba. the shop last week. Múlt héten lett éve. All this risk for a fucking piece of plastic. Can't even tell what it's for. Nem tudjuk, hogy mire való. Just you and me. Suppose I could Yes, have yeah. borrowed something from Icarus. Oh well. Too late now. Késő már. Hát tegyük le. Nem iszok. Gyógyszerre, nem? Most kell. Oké. Na. Visszatesszük. Na mindegy, akkor innét folytatom. Tetszett a játék, akkor nyomjatok egy lájkot. Nem, akkor dislike, ugye negatív kritika és kritika. Nagyon pöpec az új billentyűzet. Ugye nyitok egy jegyzettembet. Hogy halljátok azért ti is, de ugye nem fogjátok hallani. Nyomkodom, nagyon menő. Kicsit a szóköz az hangosabb, de ez nincs a helyén. Szóval nagyon menő az új billentyűzet. Úgyhogy mára további szép estét nektek. Sziasztok!